Ismerős? Ez nem az, aki az én volt kikötve a... De. Idegész. Még annyit meg lehet nézni, hogy én itt közben kutakodtam és láttak egy vércsíkot. Aha. Ezt meg lehet lesni, mi van itten. Menjünk le a lépcső szerint. Várjál, mentek egyet azért. Ja, én nem mentem. Akkor te már ott maradsz. Ha baj van, akkor is. Kövessük a piros csíkot. Kínpad. Rábírok feküdni? A torture rack. Chilling to behold. And even more so to imagine the horror its victims must have endured. Ezekkel esetleg beszélhetsz. Plant one foot in front of the other. Well, it is Scroll of Speaking Dead. Back straight. Make them fear you. Csak fasság. A new face. Do as the warden says, when she says, and you'll be fine. Milyen erősek? 59. Megöljük ezt a kettőt? Egyelőre nézzünk körül. Levágott láb. Így be lehet csukni az ajtót és megerőszakolni őket. Persze, de egyelőre szerintem nézzünk körül. Ez kivezet. Nem emlékszem, jó. Sőt, menj előre. Nem is értem, hogy bíznak egy rangerben, hogy azt hiszik, hogy ez a igaz lélek, és akkor befogadják. Ja. Inkább jobbra menj, itt le van szakadva. Igen. Van valami nagy lyuk. Piros nagy lyuk a földben. Majd azt is meg lehet lesni. Egy ilyen hordó széttörnek, haragudnának érte? Szerintem lehet. Nincs elég pénz, lopkodni kell. Nézzük meg középre ezt az ajtót. Az igazgató, beszéljünk az igazgatóval. Az igazgató? You spark of the familiar. Do I know you, true soul? Perhaps not. Your face is rather bland. Whatever your business, a warning. None may speak to the prisoners. Disciple Balthazar was most clear. Jó, azt nem bírom nyomni. 3 mínusz. Megpróbáljam. Hát, ahogy jónak mondod. Mondjam a miért? Megkérdezzem. Megkérdezed? Disciple Balthazar has plans for them. And were I you, I would not get in the way. Szövegre nem vonatkoznak. Mondjam azt. Elmondom. Beszólok neki. Akkor ezt igaz lélek vagyok én is. lehet kemény. If you are above the general's chief advisor, you must be most impressive. Her smirk hides her intent. She's toying with you. Na. Valamit észrevettem. A részesség mínuszos, bassza meg. Igen. Hát mencs egyet, azt akkor próba. Így is tudok mondani közben. Igen. De ez milyen már? Ne is tőle hagyom a foglyokat. Igen. Hát rájött, hogy játszorozik. Álljál, mit mondjak neki, melyik a jó duma? Amelyiket gondolod. Volt az ármániás, azt mondom neki, akkor jó, legyen az ilyen. Hát ezt könnyen megdob. Ja. Reméljük. De azért használom ezt. Igen, azt mindenki.
Nem vagyok karizmatikus, mert be vagyok baszva. I didn't know he had such refined taste. I'm not sure why someone of your stature must converse with prisoners. Perhaps a small donation would convince me. Igazából akkor pont lesz, hogy én ki vagyok. Csak semmi esély. Hát... Majd kiderül még az jó -e. Nagyon morcos a Shadow. Hagyj morcol. Miért is? Én nem vagyok morcos. Mondjuk ő jobban. Igen. Nagyon nem tetszik neki. Adjak neki 30 pénzt. Ahogy gondolod, még van neked 6000 szó. Nem azt sajnálom, hogy azzal van a baj. Lehet, hogy adok neki, akkor meg már nem hiszi el, amit mondtam az előbb. Érted? Hát lehet. Lehet. Mindegy, adok neki, örüljön. Mondja. Nagy összegű adomány. I'm afraid none. No matter how generous may speak to the prisoners, the Absolute thanks you for this generous donation, true soul. You can go now. Ez a tífli. Túl, add vissza! Seen what coming? Move along, true soul. Ez nem volt túl vicces. Nekem ez elég hülye, Na, most akkor- nem értettem, hogy ez mi volt, ez elég hülyén volt kiírva nekem. Megvan a top 1-es kill list. Itten. Szerintem attól független próbálj meg velük beszélni. Attól függetlenül megpróbálok. Amúgy várjál, mennyi a HP-ja? Nem lehetne megölni most? We should leave. Let's do. 96 HP-ja van. Nem simán. Én azt mondanám, hogy adjuk be, de megnézem, mi ki van itt fönt. Egy szem. Az a gond, a szem az riasztó kb. Lecsapom akkor is. Hát, ha nem látja senki és halkan csinálod, akkor igen, akkor... Lecsaptad? Nem, elmentettem. Ja, értem. Mit csináltál, hogy hozzám jöttél és meg akar büntetni engem? This area is off limits. Perhaps the guard can be convinced. Jó, nem én voltam ott. Várjál, most Ide jött, én beszélek. Nem, te beszélsz. Én megütöttem fönt a szemet amúgy, meg fölmentem. Mindegy, kibeszélem magam. Ja. Nem, hozzám is odajöttek és mondták nekem, hogy, Hát nem hogy tudom, mit valaki mondjak, bűntényt követett elé, meg mondta, hogy nem, én nem tudok semmiről. Mondta, ja, akkor tényleg igazad be mondta. vagyok baszva, szóval hogy nehéz ez. Még ez nem is az enyémnek a... Egy! Így. Használok egy inspirációt. Szerintem ezt engedd el. Elengedem. Meg nem akarok ezzel menteni miatt föl, mint... Akkor öld meg. És nem bírom leütni a szemet egyszerre, bazd meg. De hogy látott meg amúgy? Nem is értem. Várjál, betöltöm. Hogy mentettem én pontosan? Már fönn voltam. Akkor fölmentél. Hát töltsed be, aztán gyorsan menj le. That's right. A criminal act is being investigated. Így. You might. Nem kap még több aranyat. Honnan tudja, hogy nem maga? Nézd, van esély, hogy bejön. Ó, bazd meg. Aj, nem hiszem el. Jó.
Az igen, ez jó. Honnan tudja, hogy nem maga a bűnöző? Ugye Warden a igazgatónak ezt mond. Részeg vagyok. Nem, az, hogy a társaim lejönnek, az nem fogja, azért nem fog haragudni. Picsába, a Kárla is problémázik. Tudok jó way out? Melyik legyen? This area is off limits. Perhaps Ah, yeah. the guard can be Nem tudom, ki convinced választ, hogy te választasz, vagy én. Most én. Ja, jó. Olyan, te érzik, hogy ide tartozol? Mi legyen? Leírom. Megfélemlítés? Próbáld meg, Megpróbálom, Kárla, plusz ezért 3. meg. Íj! Ez szar lesz. Mi ez? Előny? Ezt használom. Előny, 2 kockával dobhatok. Próbáld. Plusz 3, pont nem jó. A fasz. Fizetésnél kéne maradni, az könnyű. Hogy? Lefizetéssel kell maradni, az könnyű. Azért. De még most gyorsan lejön és nem lesz több gaba. Congratulations, you've convinced them to give you access. Now what? Hát most már akkor lényegében nem kötnek belem, ha itt vagyok? Nem tudom. De... de inkább ne Ennyi. mászkálj. Ja. Csak pár inspirációt basztam. Ja, az azért nem érte meg. Figyelj! Itt talán, itt elég eldugott hely van, nem tudom, hogy itt tudsz valakivel beszélni. Én úgy látom, hogy nem nagyon. Itt csontváz van, vele tudok beszélni. Nem mondott semmit. Akkor beszélj valamelyikkel. Rabban, ha már annyira tiltják, hogy nem szabad, akkor biztosan Látsz te érdemes. rabot bárhol? Igen, ott látok egyet például, meg ott látok egyet. Seems like a good moment to talk. Nimble, check for gaps. Your conversation has been cut short. Oh. These Mi ez a prisoners fekete? are disciple Balthazar's attention only. Elállt a zeném. Belém kötött egy... Nem is nem látod mi van? Nem. Belém kötött egy őr, hogy Most nem már igen. szabad beszélni a foglyokkal. Utolsó jó lesz. Olyan, azt is megpróbáltad. With a warning, but you will not be so lucky next time. Jó, ezt most elmentem. Hogy tedd mentsd el, és tedd izére, körökre, osztotra. És próbálj meg így beszélni. Look, I'm all out of options, so I'm gonna trust you. Don't make me regret it. És nem mozognak az őrök. Has been hauling people off like cattle. We don't get out, we're dead. Ismerős? Us, the tieflings, everyone. We need tools. That head case of a warden robbed ours. Várja. Anything that breaks rock will do. Even if it's not iron hand quality. Ez nem az, aki az én volt kikötve a... De. Ide került. Tudok adni neki egy punkos botot. Jó az. Várj, nincs elég aranya. Mi az, hogy nincs elég aranya? Kereskedelem. Csóró. Trade-eld el neki, ne exchange-eld, érted? Cseréld el semmi. Ne trading-elj, hanem barterelj, igen. Keres... Elég.
hogy megyek rá arra? Valahol át lehet kattintani, nem tudom ezt most megmondani. Nincs előtte a kép. Fönt valahol aztán át lehet kattintani. Megvan. Remélem elégnek ez egy darab. Good work. We're gonna wait until it's quiet and then bust out the back wall. We'll grab the tieflings along the way. We'll need them if it comes to a fight. De You, ilyen, however, are the ilyen clincher. zöldszínű, szóval nem egy szar Once we munkos move, bot, de nem keep jó. the patrols busy. If the bastards spot us, all of bloody Moonrise will come down on us. Egyértelműen a kettes. De igen. Or we're all dead. Kap egy kibaszott bungós botot. Ott van a hátán amúgy. Neki elég volt. És milyen büszkén áll bunkós bottal a hátán. Látod? De nem, hogy elrejteni, ott díszeleg a hátán, hogy hátra meglátja az egyik kör. Bazd meg, milyen fasz a buzogány kapott már amúgy, nem is bunkó volt. Buzogány igen, de mindegy. Na és van ott egy másik, azzal is lehet beszélni. A Bentivel? Vagy... Nem, ma nem. Jaj, Hát nem nézzél már mutatja a körül. map. Jó, nem látom a mapon. Ő megint lépjébe TB módba. Remélem nem kell neki is adni valamit, mert nincs több. Én bunkós. Nem is tudtam, hogy volt nálam olyan buzogány, ez kié volt, meg mi van vele. Azt nem is lát szerintem. Igen. Jön egy másik szem. Igen. Szerintem az a... Shadowheart-nak a munkója volt még annó. Lehet. Most úgy látom, nem lehet téged senki. Lehet ott törvész, aha. Csak direkt így elbújtam. Oh no. The cult got inside your head too. Ez jó lenne az egyes. Ezt itt most elmentem. Kedvező kezdetek, hogy... Megfélemlítés, ez is jó lenne, mert kurva anyját. Igen, élvezett szellázban való rohadást. De a rész, azért mert be vagyok baszva, ez így nehézen fogja elhinni. Megrészegített a hatalom. Nem bírom ezt a feszültséget, amit itt, mert ezt innom kellett. Már mióta be vagyok baszva, ez már unalmas. Ez már a karakterem része. Thank the gods. Részeges De elfalad. cellában lennék egyébként, úgy beszélünk. Úgy igen. Glad to see I was right about you. Ő van kint. Ő van két. I'd offer to bet on it, but I know you'll win this Ez one. kicsoda, ez nem is tudom. Whatever the plan, I'll do what I can És- to help. You can count on it. The gnomes. Speak to the gnomes. És akkor most meg a gnomokkal kell beszélnem megint. Olyan Miért kell megint a gnómokkal beszélni? Azt mondta, hogy beszéljük a gnomokkal. Beszélj akkor. Jó, most nem áll senki, hogyha time. Good work. We're gonna wait until it's quiet and then bust out the back wall. Jó, menjél már picsába a We'll hátsó grab the falon. tieflings along the way. We'll need them if it comes to a fight. You, however, are the clincher. Once we move, keep the patrols busy. If the bastards spot us, all of bloody Moonrise will come down on us. Nem. Hurry, or we're all dead. Jó van, fog már. Most már kellene long rest nekünk, igen. Mielőtt ezt csináljuk, long rest? Még egyszer mi? Mielőtt ezt csináljuk, long rest? Igen, szerintem igen. És itt van még másik izé? Ennyi volt a bűnöző. Ennyi, bűnöző. És igen, a prisoner. Ah. Akkor legyen long rest? Szerintem egy long rest, igen. Majdnem 100 long restnyi kajánk van. I swear it. Hoppá. Még egyszer nyomjad?
Ez kell, ugye? Ja. Igen. Még nem tudom ezt hogy csinálta, úgyhogy nem vagyok a táborba, de igen. Itt alszunk Do you know egyet. what happens when a devil is struck down on this charming plane of existence? It returns to the hells, to the very point where it last stood before venturing to whichever devil-forsaken plane it died on. In the case of our friend Jörgir, the Orthon Miért az so asztalion van ott? honorably dispatched in the Temple of Shah, he manifested in my house of hope. He returned to me chastened but intact, his wounds healed, his body restored. He thought I would dismember him, but he has his uses, so instead I am re-educating him. We delivered the devil. Now I want what I'm owed. We Yeah, had a it's deal. Tényleg. Indeed we did. I discovered all there is to know about those scars of yours. It's a rather grim tale. Even for my tastes. Ne húzz az időt. As you wish. Brace yourself, Astarion. We're about to unveil your destiny. Carved into that ivory skin of yours is one part of an infernal contract between the archdevil Mephistopheles and your former master, Cazador Zar. In full, the contract states that Cazador will be granted knowledge of an infernal ritual so vile it has never been performed. The rite of profane ascension. It promises to be a marvelous ceremony, very elaborate, incredibly ancient, and entirely diabolical. If he completes the rite, he will become a new kind of being, the Vampire Ascendant. All the strengths of his vampiric form will be amplified, and alongside them he will enjoy the luxuries of the living. The arousals and appetites of man will return to him, and unlike Astarion, he will have no need of a parasite to protect him from the sun. But the ritual has its price, as all worthwhile things do. Lord Cazador will need to sacrifice a number of souls, including all of his vampiric spawn, if he is to ascend. Imagine how he felt then, when one of those precious spawns simply disappeared into thin air. The only missing ingredient is Astarion. You are the final piece he requires to complete the ritual. Your scars bind you to it. Your soul will set off a very wave of death, bringing Cazador his twisted life. And that, my tragic and toothsome friend, is that. Now, if you'll excuse me, I have business elsewhere. Tiszta vér vagyok. Mindig így fekszek klauzni, hogy néz ki. De én fölvette a pisomát és jól összevérezte. Ja. Az első ez jó. Ja. Do you think it's so simple? Igen. Nem menekülni ki. I hate how right you are. I knew he wouldn't leave me alone, even when I was just another wretched toy for him to play with. But if I'm the key to this power he craves, he'll hunt me to the ends of Faerun. I need to take the fight to him, and I need you
to help me. Semmi esély. A 4-es, igen. Igazából nem tudom, mindegy is. Tök mindegy. Once we deal with the tadpole, I'll be back to my nocturnal self. When you're being hunted by vampires, the dark is the worst place to hide. I need to deal with Cazador when I still have any kind of advantage over him. Thank you. Azt megbeszéltük. Na, akkor mehet a long rest. Tojás. Akkor long rest. 25 élet az elég kevés. Igen, igen. Honnan derül ki? Egyébként itt van a voló. Honnan derül ki, hogy kivel lehet éjszaka a dolgokat csinálni egyébként? Vagy beszélni kell ilyenkor velük? Minél jobban kell fölvinni az apróvát, mindig beszélni kell velük, és akkor éjszaka megkeresnek. Ha azt én megkereshetne. Beszélek vele, mert van itt valami ikon. Beszélj vele. Thaniel is resting, but it's no easy slumber. I discovered what's wrong with him. The shadows rended him in two when they bore him away to the Shadowfell. Half of his essence remained here, amidst the curse. What stayed behind would have been the strongest part of him. But after all these years left in the darkness, corruption must have taken hold. De furán hajlott a könyöke, nem tudom látni. It's both simple and not. We need to find Thaniel's missing half and make him whole again. Only the missing half may not come willingly. The curse will have sunk its tendrils deep, twisting Thaniel's essence into something else. No matter how it's been twisted by the shadows, it is still part of Thaniel's essence. It will resemble him somehow and may show signs of his power. Look for signs of life in the darkness, wildflowers where everything else is dead. The curse cannot subdue the power Thaniel bears. Not entirely. In fact, I saw just the sort before, not long after we first came within reach of the shadow curse. Fool that I am, I did not grasp their significance at the time. There is a ruin some way outside of Last Light. I caught a glimpse of fresh blooms there, but did not investigate further. I shall mark it upon your map. Mark it in your map. This doesn't have to be your burden alone. Every moment counts, and I've asked much of you already without being at your side. If you want me, I'm yours. Against the curse, against the absolute... anything. Just say the word. Na, most már halszínnal is lehet szexelni. Így van. You are blessed with several companions as it is. Perhaps dismiss one if you require me. De köcsögül fogalmaztad. Árnyék szív. Ne! Árnyék szív. Ne! Kurva Google fordít. Az. Csúnya. Kit küldjünk el, Kárlát vagy Árnyék Ők szív? mindenképp hozni akarod a druidát? Hogy? Ja, legyen Druidát velünk, akarod? vagy ne legyen velünk? Lehet végül is, Kipróbálnám, is. hogy miket tud. Amúgy. Nem tudom, igazándiból a Shadow Artot mindig ki akarják nyírni, szóval küldheted előtt. Ha bár attól függ. Hát Ha majd a börtön kiszabadítós dolgot csináljuk, akkor jöhet nyugodtan a halszínnal. A templomot azt mindenképp a Shadow Arttal. Ja, jó van, jó. Ready at your side. Ja, most szintlépősti van, 10 HP Igen. van. Hú, de rossz. Level 1-es, igen. Szerintem ez majd a long rest után. Ja, jó, jó. Sőt, a long rest után a következő rész elején. Ja, jó, várjál, innen visszabírok lépni, visszabírok. Jó van, akkor long rest. Hosszú pihenés. Would you like to go to bed? Yes.
Nem ezt a háborúzás el lehet menni nélkül. Nem. Lehet a nélkül is, akkor gondolom nem pihennék ki magukat. Nem? És mi van mi? Akkor nem pihennék ki magukat, ha el lehet menni nélkül. Ó, bagoly medve. Igen, Most mondta, hogy éhes. Nem látunk itt szívesen. Mondhatod az első. Én bírom mondani, hogy megsírt egyszer, kaja kell neki. Gondolom látod, hogy sérült. Ja, sérült volt? Nem tudom. Ne vitáljál réged. Mit adtam oda neki? A semmit fogta. Igen. Mikor te is hallod a... Igen. Look at its little beak! Oh, come here, you doll! No, run! Damn it! You scared it off. Beak. Poor little beaky fella. Hope he finds his way back. A buborékokat látod az arcodnak? Ó, nem láttam, tényleg olyan volt. Ezek, igen, az alkoholista buborékok. Mindig be van passzva. Beszélek. Most már elmúlt, jó van. Akkor legyen ennyi? Akkor majd kövi alkalommal, vagy holnap, nem tudom. Szerintem holnap sima. Akkor a börtönlázadást nyomjuk halszínnel. Így van, ki is léptem. Jó, elmentem, egy nagy mentés. Ja, meg fölszinteled majd szép. Igen. 37 órát töltünk a játékban.